Sziasztok mindenkinek! A mai részben október második kéthetének ételeit hoztam el nektek. Az első nem más, mint egy kis reggeli, májas kocka az airfryerben egy picit megmelegítve, és gyümölcstea. Sziasztok mindenkinek! Mikrofon nélkül vagyok, sajnos lemerült. Egyébként tök jó, mert egy hónapja használom, és még nem volt feltöltve, úgyhogy nagyon jól bírta. Viszont ezt a jelenetet mikrofon nélkül veszem föl, mert még meg kell néznem, hogy kell feltöltenem. Szóval üdvözlök mindenkit itt a Miket ettem októberi második etapjában, ahol 2 hét ételeit hoztam el nektek. Amit reggel láttátok, én egy májas kockával indítottam az Aldiból, és arra gondoltam, hogy a megmaradt húsleves, amit az előző videóban láttatok, maradt egy csomó zöldség, répa, krumpli, fogom, egy kicsit felfűszerezem, lebotmixerezem, és csinálok belőle egy igazán meleg, őszi krémlevest, levesgyönggyel, a második pedig egyszerű káposztás tészta lesz, a káposzta már le van gyalulva, ott van a fagyasztóba, igazából csak kiveszem, megpárolom egy pici borssal, egy pici cukorra, és rárakom a kifőtt tésztára, úgyhogy majd ilyen nagyon gyors, megúszós, őszies ebéd lesz. Úgyhogy, ha van kedvetek, akkor tartsatok velem ebben a részben is. Videó elején látható jelenetek ismerősek lesznek, hiszen ezekben a napokban vlogoltam is, és abban is ugye láthattátok ezt a kis krémlevest. Egyébként ennek a résznek is az a koncepciója, hogy megmaradt alapanyagokból valami újat alkossunk, és ne kerüljön kidobást, úgyhogy itt van ez a finom kis zöldségkrémleves, ugye, ami a húslevesből megmaradt, és nem mellesleg imádom az új botmixeremet, amit ti ajánlottatok. El is készült a megmaradt zöldségekből ez a zöldségkrémleves, víz, só, petrezselm és egy pici fehérbors került bele, jó krémes, íze olyan, mint a húslevesé, és még feltunkoljuk egy kis levesgyönggyel. És szerintem holnap is ez lesz, mert még marad belőle egy fél kis fazék. El is készült, még maradt egy pici a bödönbe, szerintem még azt is kiszedem, úgyhogy jó étvágyat! Vacsorára a gyerekeknek bundás kenyér volt sajttal és uborkával, valamint ketchuppal, ez pedig, ahogy látjátok is, a védjegyemmel védett szilu szendvics, összenyomi és saláta, ez pedig már a reggeli, egy másik májas kocka, mert hogy 2 volt, ezt is beraktam az airfryerbe, reggeli második része egy bundás kenyér, tegnapról maradt, és még mindig maradt a zöldségkrémleves, úgyhogy már ez a harmadik nap, hogy ezt eszem, legelőször levesként, aztán 2 napig zöldségkrémlevesként és rizses hús, amit láttatok az egyik vlogban. Sziasztok! A mai ebédem rizses hús, amit egy napi vlogban már láthattatok, paradicsommal, paprikával főztem egy kis csirkemelpörköltöt, és igazából azért választottam ezt az ebédet, mert pepperoni paprikát akartam enni, és a rizses tésztához ez nem illett volna, az lett volna az eredeti terv. Nem szeretem a rizses húst, szeretem külön a rizst és a húst, de most egybe raktam, hogy szaftosabb legyen, úgyhogy jó étvágyat nekem! El is készült ez a babapiskótás, vaníliapudingos, körtés, mézes, baraclekváros, mákos, poharas desszert. A gyerekeknek estére készítettem egy kis pörköltöt makarónival, a pörkölt csirkemelből volt, nekünk pedig az airfryerben készült ilyen májkrémes, sajtos meleg szendvics zöldségekkel. Sziasztok! A mai reggeli az tegnapról maradt egy ilyen májkrémes meleg szendvics és airfryerbe pirítós, tehát csak még rá kellett volna kenni a fokhagymát, mert nem volt kedvem, úgyhogy ezzel sütöttem, úgyhogy ez ilyen másfajta. Zöldség, pici naturjukú sajt,
és epres gyümölcstea. Sziasztok! Tegnap még maradt pörkölt tegnapról, úgyhogy még Marci meg Vivike is evett, úgyhogy gondolkoztam, hogy mi legyen a sorsa. Volt gulyásleves, valami rakott étel, aztán rájöttem, hogy itt a millió makaróni, úgyhogy marad az, ami volt, pörkölt lesz a funkciója, és én most nagyon megkívántam, hogy rakok rá egy kis ketchupot, nem sok húsi van, de elég lesz, és pepperoni paprika lesz hozzá, úgyhogy jó étvágyat nekem! Vacsira fokhagymás tejföllel és sajttal megkent szendvics volt, amit megsütöttünk az airfryerbe, és volt hozzá most zöldség helyett antipaszti, amit párom az Aldiban vett. Ezt nagyon ritkán eszünk, de ha eszünk, akkor nem tudunk vele betelni, mert nagyon-nagyon szeretjük, úgyhogy ez volt a vacsoránk. Reggeli Aldis sajtos pogácsa, natúrjoghurt és zöld tea. Sziasztok mindenkinek, csak egy gyors mikrofon nélküli bejelentkezés. A mai ebéd zöld bableves, a fagyasztóból a zöld bab, még apuék küldték nyári szedésű, ilyen kaprosan, ecetesen, cukrosan, és a második pedig lángos, mert a YouTube-on néztem egy videót, majd kiírom ide a nevét annak, aki meghozta a kedvemet, ugyanis végigette Debrecen lángosozóit, és akkor úgy voltam vele, hogy na, akkor ez lesz az ebédem. Úgyhogy már kell is a tészta, 4 kg lisztből, nyilván nem eszem meg az egészet, egy kis gombócot kisütök. A leves 2 napra lesz, holnap párom Szabin lesz, vettem még ki csirkeszárnyat, holnap ilyen mézes, csípős csirkeszáj lesz, ugye ilyen gyerekmentes ebéd. Na mindegy, tálalom a zöld bablevest, és akkor jövök majd a lángossal később. El is készült a lángos, mintha a piacon vettem volna, még raktam alá egy ilyen kis papírt is, meg legyen a feeling. Na, mit szólnátok egy kis kóstoláshoz mikrofon nélkül? Joghurtos, teljes és extra puha lángos lesz, remélem. Mindjárt török is belőle nektek. Hú, de fluffy. Assza. Wow. Imádom. Ez, halljátok, olyan, mint hogyha egy felhőbe haraptam volna. Minél többször eszem lángost bármilyen helyen, egyre jobban rájövök, hogy az enyém a legfinomabb amúgy. Most egy kis story time, mert pont olvasgattam a kommenteket, írták, hogy milyen egészségtelen leszek, bla bla bla. És erre jutott eszembe egy nagyon jó kis sztori. Annak idején volt egy udvarlóm, elhívott giroszozni diszkó után, és hát képzeljétek el, én hamarabb befoltam egy nagy girosztálat, mint ő. Én soha nem voltam ez a salátás típusú lány, és azt mondta, hogy wow, végre látni valakit, aki eszik. Végre egy olyan lány, aki nem turkálja az ételt, meg nem hanem aki igenis eszik, és hogy nagyon-nagyon ritka az ilyen, úgyhogy ez nagyon megmaradt bennem. Szerintem a férfiak imádják a jó étvágyú nőket, és én is szeretem azt, aki jó étvágyú, úgyhogy jó étvágyat nekem. Isteni lett a lángos, a maradékot majd este kisütöm, recept a leírásban. Estére még a maradék lángos kisütöttem a gyerekeknek, nekünk pedig ilyen összenyomis meleg szendvics volt savanyúsággal és zöldségekkel, valamint sonka volt még benne. Ez pedig már a másnap reggeli, volt egy megmaradt lángos, úgyhogy én ezt reggeliztem. Az ebéd a tegnapról maradt zöld bableves, a második pedig ketchupos, mézes csirkeszárny, airfryerben sütöttem, pepperoni paprika volt hozzá, airfryerös sült krumpli és majonéz. Ez Marcinak a vacsorája, több ilyen adag kiflis falatka volt, nekünk pedig tortillába rakott zöldségek, amire került még majonéz, egy kis öntet, került bele szalámi, sajt, és feltekertem, úgyhogy ez egy ilyen kis tortilla tekercses szendvics, csak így hidegen fogyasztva. Reggelire 4 szelet tószkenyérbe került ilyen, ilyen tudjátok, ilyen tramezzini-szerű szendvics, vajkrém volt benne, saláta, uborka, sonka, tea, és hát vendégségben voltunk, nagyon rég nem voltunk már sehol mostanában, ahol paradicsomleves volt betűtésztával, és 2 tálat
hozattunk a hajdúsági vendéglőből, a Gödörből. Az egyik egy ilyen csirkés volt, a másik pedig egy klasszik. Ez a klasszikus, hát rengetegféle köret van rajta, meg hús, és akkor mutatom mindjárt a csirkéset is, és hát az az igazság, hogy ebbe a részbe nagyon sok napon át fogjátok látni, mert ez 2 darab 2 személyes tál, amire 6-an voltunk, de hogy ettünk belőle délbe, aztán ettünk belőle este, aztán másnap délbe, és még utána még egyszer, és ugye nem csak nekünk lett pakolva, hanem még maradt ott a vendégségben is, úgyhogy iszonyat kiadós. Itt láthatjátok, hogy én minden fajtából csipegettem egy kicsit, és még ajándékba járt hozzá az a kis savanyúság is. Itt van a tál, ami meg is maradt, úgyhogy ez lesz majd elosztva 2 részre, és itt van a torta, ami a kis mandula cukrászdából volt. Ez egy ilyen erdei, gyümölcsös, ilyen joghurtos torta, ami nagyon-nagyon finom volt, és egy kis tűzijáték. Hazafele megálltunk a Mekibe, és elvitelre hoztunk mindenki, amit szeretett volna. A gyerekek Happy Meal-t, páromnak az a Big Mac, igen, sose tudom a nevét, nekem 2 sajtburger, és akkor reggel a maradék sült krumplit ettem még, meg csináltam ilyen 3-szög szendvicseket magamnak. Ebédre a tálat fogjuk enni, amit küldtek, úgyhogy maradt még belőle bőven, viszont este már nem akartunk ilyet enni, úgyhogy majd láthatjátok, hogy estére már annyira teljettük magunkat délbe, hogy egy-egy pirítóst csináltam, meg felvágottat, de nem ettük meg, szóval reggel még ugyanezt esszük, hát az a tál ez nagyon-nagyon laktató volt, és készítettem egy kis zöldséglevest, amiben voltak répa volt, petrezselyem, és célnametélt, és hát itt van megint a tál, mert még mindig nem fogyott el, szóval már másodjára eszünk otthon belőle, ott van hozzá a kis savanyúság is, úgyhogy ez volt aznap az ebédünk. Marci vacsorája, ez a pulykavirsli az Aldiból, 4 evett meg, a képen csak 1 volt, de hát ahogy ette, úgy vágtam, nekünk pedig meleg szendvics volt az airfryerben, szalámis sajtos és majonézes savanyúsággal, ami nem savanyúság, hanem saláta. A reggelim a zöld tea volt, egy kis szalámis szendvicske és kolbászsíros kenyér pepperonival. A múltkor, amikor sütöttem a sült kolbászt, akkor kifogtam a zsírját, beleraktam egy kis műanyagba, és hát most megettem reggelire, úgyhogy nagyon-nagyon fincsi volt. És kivételesen most ebédre pizzát fogok készíteni magamnak az airfryerbe. Volt már régebben próbálkozásom vele, és nem ízlett. Hát azt kell, hogy mondjam, hogy a saját receptemet használtam. Most a saját pizza receptemet, és hát isteni finom lett. Lesz majd egy videó, egy airfryeres receptes videó, ahol nem ezt a receptet fogom használni, és hát azt kell, hogy mondjam, hogy az én pizza receptem sokkal jobb, mint ami az airfryer applikációban található, de erre majd egy másik videóban rátérek, szóval egy ilyen egyszerű pizzát készítettem, ami nagyon hamar megvolt, és isteni volt. Egyébként Vivikének pedig mákos tészta volt, lekvárral, mert hogy itthon volt. Este pedig a maradék pizzát megsütöttem Marcinak, a mi vacsoránk pedig megint ilyen mencsvár, megmaradt pulykavirsli az Aldiból, sült krumplival, hagymával, paradicsommal összesütve, nyakon öntve ketchuppal és rege uborka salátával. Ez volt a mi vacsink. Nagyon szerény reggelivel indítunk, mert nincs itthon semmi, megyünk bevásárolni az Aldiba Vivivel, és akkor majd láthatjátok, hogy már nem volt idő főzni, mert délután 1-kor jöttünk haza, egy ilyen adag bolonyait hoztunk, ott van egy ilyen kifőzde, ezt ettük ketten a felét, a másik felét elraktam estére, és én közben estére már készítek egy hotdog kiflit az airfryerben, így láthatjátok, hogy itt beraktam, és meg is sült, és akkor vettünk az Aldiba virslit, azzal fogjuk enni, de előtte a gyerekek még megették a bolonyait, azt elfeleztem nekik, és utána mindenki evett még ki 1 hotdogot, ki 2, úgyhogy nagyon-nagyon jól laktunk, nagyon finom volt a hotdog, hát azért töményebb, mint a bolti, de hát finom volt és laktató, úgyhogy én 2 ilyen kis hotdogot ettem meg virslivel, ketchuppal, mustára és majonézzel.
Hát sziasztok, jó reggelt! 1000 éve nem jelentkeztem már be, ennek 2 oka van. Az egyik, hogy itthon van Vivien, most is, a másik pedig, hogy hát teli van az orrom meg a torkom, úgyhogy igazából csak egy gyors bejelentkezés. Reggeli az Aldiból ilyen mexikói párna tegnap vettük. Tegnap ugye láttátok, hogy bolonyai volt az ebéd kettőnknek, aminek a felét tettük meg ketten, és estére még Marci megette a másik felét, illetve Vivike is evett belőle. Marci még hotdogot is evett, Vivike is, úgyhogy Vivikének hál' Istennek jobban van a gyomra, a torka, minden. Úgyhogy holnap szünet előtti utolsó napra, arra az egy napra megy a Viva, mert a Halloweeni buli lesz. Úgyhogy ennyi. Ma túrógombóc lesz Vivike, ugye? Szerintem nem halljátok, hogy ő szól, mert be van kapcsolva az ajszűrő, de mondta, hogy igen. És valami kis leves, mert hát erre a kis taknyolós időre szerintem az a legjobb. Úgyhogy majd jövök vissza az ebéddel. Szóval az ebéd az egy ilyen kis borsó-leves szerűség, már nem szoktam bele rántást rakni, meg ilyenek, úgyhogy teljesen másképp csinálom ilyen kis könnyűen. Vivikének itt mutatom, hogy túrógombóc lesz, én pedig kaprosjú túrós nokedlit eszek. Hát nem volt friss kapor, úgyhogy jobb hiány szárított kapor volt, és ez 2 tojásból van ez a nokedli, meg a jutúrót megbontottam, kb. A negyede ment rá. Mi estére szalonnát ettünk, zöldségekkel, kenyérrel, a gyerekek pedig még ettek a túrógombócból. Jó reggelt, sziasztok mindenkinek! 1000 éve nem jelentkeztem be. Az utolsó nap, mielőtt elkezdődik az őszi szünet, illetve hát nekem járt volna még egy pár nap pluszba, de ugye Vivike itthon volt, úgyhogy ezt a napot nagyon-nagyon ki szeretném használni, mert fél egyig enyém a ház, úgyhogy videót fogok felvenni, úgyhogy ma nem nagy ebéd lesz. A reggeli pedig csidás sajtos kométás szendvics uborkával és vajkrémmel, ebédre pedig valami mencsvár lesz, ami gyorsan kész van, hiszen utána 10 napig itthon vannak a gyerekek, és gőzerővel működik Szilu konyhája, úgyhogy ez a mai reggelim. Egy kis narancsos teával, ami az Aldiból van, és isteni jó étvágyat! Sziasztok, elkészült a mai ebéd, egy virsli, egy krumpli, egy kis rántás, egy kis kömény, azt elfelejtettem, fokhagyma van még benne, majoranna és petrezselyem, jó kis magyaros krumplileves, a második pedig a tegnapról maradt túrógombóc, van még 2, úgyhogy jó étvágyat. Mit szólnátok egy kis leves kóstoláshoz? 1000 éve nem volt, mikrofonom nincs, töltőm van, valami gebaszolás van vele, na kóstoljuk meg ezt a finom kis levest, ugyanis ez az utolsó kóstolós rész ebben az epizódban, mert holnaptól itthon vannak a gyerekek, és hát mellettük ugye nem tudok így nyíltan kóstolni, na kóstoljuk meg. Jól esik, szakad az eső, és a héten szerintem nem is nagyon ettem levessel. Egyébként napokban volt nagy bevásárlás, úgyhogy most az elkövetkezendő napokban főleg ilyen gyerekes ételek lesznek. Írtam egy heti listát, hogy semmi nem maradjon ki, amit szeretnek, úgyhogy számomra egy kicsit uncsi lesz az étkezés, úgyhogy majd, ha vége a szünetnek, akkor természetesen visszatérnek az egyszerűbb ételek. Nagyon finom, picit sós, szerelmes a szakárt szokták mondani, jó étvágyat, vacsira szerintem gyrosz lesz. Igen, vacsira gyrosz lesz, csirkemellből, amiben mostanában mindig szoktam egy kis pici fahéjat is rakni, már vágtam fel zöldséget, saláta, sajt, készítettem egy ilyen naturjoghurtos fokhagymás öntetet, minimális kaporral most, és akkor mindenki díszítette magának, ezt tettünk mind a 4-en, mindenki nagyon szereti, valaki ketchuppal eszi, valaki külön a hús, külön a krumplit, de elfogyott, úgyhogy nagyon fincsi volt, reggeli májkrémes kenyér, tea, uborka és egy pici sajt. Készül az ebéd, kagylótészta, nokedli, krémleves, karalábi krémleves és marha pörkölt. Az Aldiban vettem ugye 2 napja ezt a marhahúst, itt a krémleves, szokásos karalábi krémleves levesgyöngyel és a marha pörkölt, ami nekünk nokedlivel volt. Ez 2 tojásból készült ez a nokedli, gyerekek, de ez úgy megdagadt, és hát nem is fogyott el, szóval brutálisan megnőttek, nem tudom miért. A gyerekeknek pedig tésztával volt, és már egy újabb sütés, ez pedig hamburger zsemle lesz. Hát
mit nem mondjak, finomak voltak, de valamiért kicsik lettek, úgyhogy ehhez igazítottam a sertéshúsokat. Fél kiló sertéshúst fogok megsütni, sóztam, borsoztam, és akkor az első variáció a hamburgerre ilyen sajtburger utánzat, a második pedig egy ilyen klasszik lesz, ami tudjátok, ilyen idézőjelesen parasztburger. Mindenki ezt evett, kivétel Marcit. Ő pörköltöt evett még, Vivike viszont imádja a hamburgert, és reggel még maradt egy, úgyhogy én azt meg is ettem reggelire. Másnap a megmaradt marha pörköltből gulyásleves készült, mert hogy pörköltnek már nagyon kevés lett volna, és még maradt ugye a tegnapról nokedli, úgyhogy igazából az is adott volt, úgyhogy csak krumplit meg répát kellett pucolnom. Itt pedig tarja lesz, fóliában sütve, mert hogy nem volt alufóliám, úgyhogy ilyen sütőzacskóba sütöttem, sóbors és fokhagymasó, és vajas krumplipüré volt még mellé. És akkor délután sütöttünk egy kis muffint Vivikével, mielőtt valaki beszól fekete a körbe, mert ugye a Halloween-i bulira befestettem neki, hogy a Wednesday ruhához egy ilyen szilvás kakós alapú muffin volt. Isteni finomet, aki mondja ezt, aki eszik, azt eszik. Gyakoroljátok a videónkat, sziasztok! Vinci? Gyakoroljátok a videónkat, sziasztok! Aki ezt megkóstolja, nagyon finom, mert ha valaki meg akarja, mert nagyon finom ez. És gyakoroljátok a videónkat. A délutáni sütögetés után folytatódott a sütögetés, egy fokácsát fogok elkészíteni, amiről lesz majd hamarosan egy kis videó. A különlegessége pedig az, hogy most volt benne olajbogyó is, meg paradicsom, és airfryerben készült ez is. Ebbe a videóban most nem mennék bele a részletekbe, hogy mit, hogy, majd láttok róla a videót. Ezt tettük vacsorára ketten a párommal, a gyerekek annyira nincsenek oda ezért az olajbogyós belesült dolgokért, közben itt van a Halloween-i tökünk is, egy macska, és hát láthatjátok, hogy így felvágtuk, és akkor volt még maradék sült krumpli, meg raktunk rá sonkát, zöldségeket, de önmagában is fogyasztható, hát milyen szendvics alapként ettük, ez pedig már a reggelink. Sziasztok! A mai reggelin fokhagymás tószt pirítva, csidás sajttal, csirke mellett, teával, uborkával, és majd jövünk vissza az ebéddel, ugyanis őszi szünet folytatódik, elkezdődött ez a hétfői nap. Szóval maradt még egy kis gulyásleves, azt tesszük ketten Vivikével, ő csak nokedlit, Marci nem eszi, nem szereti a gulyásleves, marhagulyás. Játszótéren voltunk, úgyhogy nagyon megéheztünk. Nagy szél van, úgyhogy majd jövök a másodikkal. Még jó, hogy előre megfőztem, mert nagyon éhesek vagyunk. Játszóterezés előtt megfőztem a tésztát, pirítottam békönt, a maradék nokedlire magamnak raktam egy kis békönt, a gyerekeknek pedig spagetti tésztával volt túrós csusza, volt egy kis maradék túróm is, úgyhogy ezek kerültek az ebédbe, itt pedig már pizza készül, ami nem az én receptem, hanem airfryeres pizza recept, 4 pizzát is fogok készíteni estére, majd erről lesz megint egy külön videó, volt ami sonkás, volt ami paradicsomos, szalám is, úgyhogy ezeket ettük hát a vacsorára is igazából, de nem fogytak el, úgyhogy majd még látjátok, hogy reggel is ebből falatozunk. Reggeli pizzázás után pedig megyek főzni, mutatom, mi lesz a mai ebéd. Sziasztok mindenkinek! Ma október 31 van, ami azt jelenti, hogy ezzel a kis résszel fogom zárni ezt a mai epizódot, ezt a 2 heti miket ettem részt. Ma mindenki itthon van, úgyhogy meg is mutatom nektek, hogy mit főztem ebédre. A koncepció ma is az volt, hogy amik meg vannak bontva, azok felhasználásra kerüljenek. Így adott volt a mai második. A gyerekeknek bolonyai. Ugye tegnap főztem a túrós csuszához tésztát, maradt tészta, tegnapi pizzából maradt még paradicsomkonzerv, amit felbontottam, úgyhogy ma bolonyai készült nekik, és mivel egy darált húst kivettem egy fél kilót, nyilván nem az egészet csinálom meg bolonyainak, hanem a másik feléből vettem ki, és az azt jelenti, hogy paradicsomos húsgombóc készült, mert ugye bontottam még egy paradicsomszószt, amihez főtt krumpli lett, és akkor ugye a paradicsomszószba került zellerszár, saját zellerszár, és maradt még egy kis darált hús, azt már, ha úgy voltam vele,
hogy előkészítem, akkor ma már bekevertem fasírtnak, úgyhogy holnap fasírt lesz, amit ti a következő részben láthattok majd, és a leves pedig ez a fritatta leves, amit az Aldiban vettem, ez egy palacsinta tészta, amit igazából ki kell olvasztani, vagy szobahőn kiengedni, aztán rázúgyintani a levest. Én egy kocka levest készítettem hozzá, semmi extra, és akkor most mutatom egyesével őket. Na, ez itt a paradicsomos húsgombóc, amit beleforgattam már a elkészített szószba. Hát ezt ketten eszük párommal. Itt van a fritatta leves, amiben benne van a palacsinta tészta, azért ugye fritatta, de majd látjátok tálalásnál, hogy néz ki. Készítettem még ugye a gombóchoz egy kis főtt krumplit, ez pedig a gyerekek bolonyaia, amit most összekevertem, és sajtot reszeltem rá, úgyhogy így fogom nekik majd most tálalni. Hát itt van még a másik darált hús, bekeverve, befűszerezve, és holnap csak sütésre vár fasírtnak. És akkor szerintem főzelék lesz, vagy bab, vagy lencse főzelék holnap, úgyhogy majd jövök vissza az ebéddel, illetve a tálalással. A frittatta leves olyan ízű volt számomra, mintha grízgaluska lenne, nekem és páromnak is ízlett, Marcinak nem ízlett, Vivike meg se akarta kóstolni, Vivike egyébként húsgombócot is evett, meg bolonyait is, Marci csak bolonyait, a húsgombóc nagyon finom volt, maradt még belőle estére, úgyhogy Vivike este azt vacsorázott, illetve a gyerekeknek megmaradt még a bolonyai, úgyhogy ők azt vacsorázták este, azt külön nem dokumentáltam, délután is sütöttem egy ilyen túrós sajttal a tetején tejfölös pogácsát, aminek a különlegessége az, hogy nem kell keleszteni, nincs benne élesztő, nincs benne sütőpor, és egy-egy arányban vannak benne az összetevők, de mégis annyira finom és puha, nem kell vele vacakolni, nem kell hajtogatni, ilyen szép réteges lesz, ugye volt még egy kis túrom, úgyhogy azt raktam bele, hamar kész volt, és nagyon finom volt, meg is mutatom nektek ki frissibe, amikor megsült, hogy néz ki, úgyhogy ezt délután eszegettük, illetve másnap reggel is, vacsorára pedig, mint ahogy mondtam, a gyerekeknek még bolonyai meg húsgombóc volt, mi pedig én szalonnát tettem zöldségekkel, úgyhogy ennyi lett volna már ez a rész, remélem tetszett nektek, ha igen, akkor dobjatok egy lájkot, találkozunk a következő videóban, legyen szép napotok, sziasztok!